Alasi Zoltán. Köszönöm. Ez 2 vers fiatal női hangra. Tehát nem én vagyok. Kapocs. Gyökeret fog, és lombod nő fölében. Méhraj, zsongítalak, virágzó hársfa sátra. Megfüröztesz tisztító haragot szelében, máskor meg óvsz. Hőkölnék egyre hátra, mint aki vizen jár, intézed ügyeinket. Nem nyűj el hivatal, holdas mosolyod osztod, egyszerre villámsújt, a tartásod elenged, kóvájgó, bűvös árny vagy, akarata fosztott. Robogsz és ütközöl, elemes játékautó, alig követhető, cikcakos útirányod. Majd kialszik a tűz, félbe marad a szaltó, spókálóként szakad széjjel bizakodásod. Sziklák, beszélgetünk, te rád leszáll a felhő. Madár szemedben a fény, akár a sötétség. Fagyott vízesés leszek, jégorgona, cseppkő. Gyötör a nem értett, de magamra vett vétség. Leteszel, felveszlek, talál terhet az utcán. Egymást kerülgeti szeretet és önérdek. Siklik egy kapcsolat alá a görbe csúszdán. Ellöksz, utánom kapsz, otthagylak, nyúlok érted. És a második. Gyümölcs. Mint mikor a cigánykereket hányom, kőrt ír a lábam, talajt fog a kezem, földet az éggel cserélődni látok, ütemre fordulok, és forgatok világot, rajt nélkül indulok, cél nélkül érkezem, a felnövés is így megy valahogy. Pörgésből bontakozó állapot. A viszonyaim visszájára vágyom. Anyám, a lányom. Utas vagyok, tagja egy láncolatnak. Az összes szemet, kényszer, lemorzsolom. Vérlemez, úszom, érhálózat fogja, kifürkészhetetlen indítatásokra. Botrányos boldogság, homályos borzalom sodornak, messze eredetemen túl. A ráérzés repet harangja kondul, etestben jártam már, emebből kitagadtak, kutyáknak adtak. Piacra jártam, lovagolni vittem a milliómos nő gyerekeit, takarítottam gyárban, irodában, inkább a múltban éltem, mint a mában. Egyenruhát hordtam egy ideig, az épet láttam, nem a beteg roncsot, helyesnek véltem bármilyen parancsot. Ragyogó idő volt, ebben a hitben ennyire vittem. Újabb esély, a szépségem a pajzsom, modellt ülök, vagy manökenkedem, klasszikus arcél, idolszerű termet, adóztatom a bámuló figyelmet, hibátlan tárgy, érzéki, szemtelen, lekaphat bárki szénnel, meg is foghat, lapockám, tarkóm, közkézen foroghat, az más a fotón, mégis más a rajzon. Én mélyen alszom. Egyszer a tiszta színek berekednek, az együttérző mosoly arcul üt, csak gnómok néznek rád a visszapillantóból, úgy érzed, a megfeszített is pózol, a nap csupa elvetemültre süt, mint a csuklás, úgy ráz a létezésed, tolófájás, idő van, lenekésed, egyszer szülője saját személyednek, beérsz, leszednek.